Na sziasztok, ez lesz az első bejelentkező videónk. Ez a Redstone Farm csatornája, ahol is egy pajtát fogunk felújítani, amit egy kicsit körbenőtt az erdő, amit látjátok. Ki kell tisztítani ezeket a területeket. Tulajdonképpen ez zajlik most. Pici fűrésszel kezdtem. Hát itt, amit látjátok, van elég sok ramaty időközben. Nagyon sok szemetet leraktak itt a helyiek vagy nem helyiek, azt nem lehet tudni. A pajta ilyen állapotban van, majd kicsit körbevezetlek még benneteket egy pillanat múlva. Ugye itt elkezdtem kivágni a fákat, itt kell bejönnünk traktorral, így ezen a átjárón, itt egy ilyen kis árok van, és itt megy fel az erdőbe az út tovább. És tulajdonképpen most ezek a munkák zajlanak, ezt kezdtük el kitisztítani. Majd mindjárt megmutatom a másik oldalt is. A pajta elég jó állapotban van. Tetején és a csatorna részeken van még egy kis tennivaló. Szerkezetet illetően látjátok ezeket a gumikat. Sok szeretettel ide helyezték. Nem az erdő alól szedtünk ki. Hát elég vadregényes a táj. Itt valamikor még annó volt villany is. Mint látjátok, itt egy villanyoszlop, amit már a harkályok egész erőteljesen szét kopácsoltak. Most azt nézem, hogy megvan a reperve az oszlop, de még talán nincsen, tehát hogy biztonsággal ki tudjuk majd szedni. Itt a fák azért időközben benőtték. Ezek ugye az eredeti erdőt alkotó tölgyek, és ugye itt volt egy terület, amin ugye tudtak közlekedni a gépek, ez tulajdonképpen egy válatároló, hogyha úgy tetszik, takarmánytároló lehetett. Ott volt benne régen a TSH-ra, messze bent, és akkor ahhoz tartozott ez a terület. Onnan hozták régen az áramot is. Most ezeket a területeket, a pajta két oldalát kell elsősorban kitakarítani, majd jön egy nagy muncsozógép, amiről remélhetőleg tudok majd videót csinálni, ha nem kerüljük el egymást. És ugye ezt kell biztonságossá tenni, hát itt ugye a traktorral tudjak manőverezni majd. Látszik, hogy nem a legjobb egészségi állapotnak örvend ez a terület, de majd szépen apránként akkor ezt kitisztítjuk és kultúráltá tesszük. Nyilván úgy, hogy ez a vadregényes jelleg azért megmaradjon. Na sziasztok! Még csak annyit, hogy itt a szomszédban vannak bivajok. Amit látjátok, itt az erdő széle, és ott egy nagy legelő van. És a bivajok ott legelnek, ott lehet, hogy látjátok is őket bent fekszenek. Nem tudom pontosan hány darab van, de ott éppen kettőt látok, ha minden jól megy. És itt laknak ebbe az istállóba. Na, mutatom, még hoztam egy pár fűrészt. Van itt még egy 261-es, meg egy 660-as. Jó öreg. Ezek az a nagyobb darab fákhoz hoztam még köteles panifert, apróságokat. Ez a erdőre járó verda. Itt van még kannak is, balta. Ez az amaz. Meg a lovaknak az apróság. Egy kis étrend kiegészítő. Ahogy látjátok, hogy a területen azért elég sok kő van. Így próbálom mutatni. Ilyenből áll ugye az egész terület, azért nem motorfűrészbarát. Nagyon oda kell figyelni, különben gyakorlatilag percenként lehetne érezni. Úgyhogy ez az erdő, ez ilyen területből áll, itt jövünk be a pajtához. Ebből majd lehet, hogy csinálok egy kis padot, lehet üldögélni, hogyha úgy tetszik. Úgyhogy most ezek vannak, és akkor itt a pajta. Hát ugye a graffiti sajnos van rajta jó pár helyen, úgyhogy megyünk, aztán folytatjuk a munkát. Nos, a következő a helyzet. Itt van ez a fal. Látjátok, tetőfele húz, és ugye szándékosan mutatom a másik irányt, másik húzási irányt. Mondjuk azt, hogy egy erős nullára jön ki, és kikötöttem ott fent ehhez a fához. Ide azért 2 kötél kellene, de reményeim szerint, ugye, hogy megvágtam a hajkot,
megpróbálom erre jobbra, itt erre eldönteni. Most ugye megvágtam a hajkot, úgyhogy a következő az lesz, hogy a túloldalról megvan a döntővágás is, és a törési lécet a túloldalról egy kicsit megvágom. Mindjárt oda megyünk, átvágunk ezen a dzsindzsán, hát most így eddig itt tartok. Ugye így áll a dolog, egy-kettő fa van már csak vissza, ami kicsit durvább. Na nézzük akkor, ugye itt van a hajkom, és jól látjátok, hogy a törési léc még, hát mondjuk azt, hogy kicsit itt már meghúztam, de megpróbálom minden megvágni, és akkor reményeim szerint el fog dőlni balra, ami azért korán sem biztos, hogy úgy lesz, mert amint látjátok, egy kicsit azért húz jobbra innen tőlem, úgyhogy megpróbálom kicincálni innen, amivel nincsen állványom. Most leraklak benneteket, és akkor majd a végeredményt megmutatom, vagy összetörött a tető, vagy nem. Így. Nos, amint látjátok, sikerült, hogy ide volt kikötve, sikerült kidöntenem és ledarabolni. A reményeim szerint nullára húzó fa pontosan nullára húzott, és tulajdonképpen nem akadt rá a tetőre, látjátok, teljesen éppen maradt, és szépen kijött egy kötéssel. Hát megmondom őszintén, jobban szeretek két oldalról kötni, de főleg ilyen esetekben, de ez most így alakult. Jó, kis 260-as. Szépen kidöntötte. A tuskót is levágtam, és ez még itt ki van kötve, ezt majd leszedem, ezt a kötelet. Látjátok, egyszerű kis spanifer, és egy barlangász kötél, statikus kötél. Kevésbé nyúlik, mint a sziklamászó, azzal szoktam operálni. Hajókötelet annyira nem szeretem, bár az is jó lehet. No, és akkor itt a tuskója. Látjátok, azért nem volt egyszerű. És éppen maradt a csatorna is, meg a tető is. No, így volt kikötve. Ja, az a pici fához. Ugye kicsi fánál, hogyha mélyen köttök, akkor erős tud lenni. Nagyobb fánál lehet magasabbra is. Na, itt a következő kikötés. Látjátok, ugye innen megy a kötél, oda magasra. Feltoltam egy fával, minél magasabban próbálom megfogni, és tulajdonképpen ide próbálom ledönteni. Ide. Jó, ott fogom bevágni, innen fogom bevágni a hajkot, és innen pedig a döntővágást megcsinálom. Hát nagyon reménykedem, hogy ez is sikerül. Látjátok, itt van megkötve, és itt megy végig a kötél, oda le a fához, hogy ott alacsonyabban vagyunk. Tehát reményeim szerint most meg van feszítve, és reményeim szerint ide be fog dőlni. Jó, találkozunk akkor a döntés után. No, íme sikerült, egy kicsit magasabbra vágtam, vagy magasabbra hagytam a tuskót, kényelmesebben tudjuk menekülni, hogyha szükséges, ezt majd levágom ugyanúgy, mint ott. És látjátok, hogy ide szépen bedőlt, még a kötés rajta van, ugye ott a madzag, ezt majd leszedem, feldarabolom, remélhetőleg egy oszlop kijön belőle, vagy kettő, és folytatjuk akkor a munkát.